Ha az ember a Saints Row játékokra gondol, akkor valószínűleg egyből elkezd mosolyogni, mert hát maradjunk annyiban, hogy van min. Ez a széria pontosan tudta, hogy csak úgy van esélye a GTA ellen, ha a lehető legőrültebbre fazonírozza magát, és annyira messzire rúgja el a lasztit, amennyire csak lehet. De ez mindig is nagyon jól állt neki. A legutolsó rész a Saints Row 4 már 2013-as, és bár jött utána 2015-ben egy önálló kiegészítő is, valahogy nem nagyon akart jönni az az új rész. A Volition azonban 2022-re összekapta magát, leporolta a fegyvernek használt hatalmas dildót, és kihozott egy... rebootot. Igen, egy rebootot. Egy olyat, amire senkinek az ég egyat a világon nem volt szüksége. Ne, tehát ne kerteljünk, a friss Saints Row nem egy jó játék, vagy inkább fogalmazunk úgy, hogy nagyon hanyag munka. A reboot emlékeztet ugyan a régebbi címekre valahol távolról ellenfényben hunyorítva, de csak nagyon nagy vonalakban, és Isten igazából még ez a legkisebb gond vele. Mert hogy a Saints Row reboot az év egyik legzavarbaejtőbb játéka. A Volition olyan slendrián munkát tett le az asztalra, hogy nem tudni, hogy amit a játékban látsz, az mind bug vagy feature. Az a legkevesebb, ami elmondható róla, hogy láthatóan nincs befejezve, de ami be van benne fejezve, az is elég furcsán működik benne. Ráadásul valamiért sikerült lenyírbálni róla azt, amitől eddig működött ez a széria, és ez a mindent elsöprő, teljesen agyament humora. Nem arról van szó, hogy ne lenne sokszor vicces a Saints Row, de közel sem annyira őrült, mint a korábbi részek. Humort már csak nyomokban tartalmaz, inkább egyfajta vicces halálos iramban játékként tekint magára, ami nem is lenne feltétlenül rossz, hanem Saints Row lenne a címe. Nincsen már lépten nyomon polgárpukkasztás, csak laza keménykedés, amit néha kifejezetten megmosolyogtató módon képes elővezetni, de csak néha. A keménykedést ezúttal egy saját magunk alkotta hőssel végezzük, akit maffia vezérként a játék első percében jól el is földelnek, majd hopp, visszaugrunk az időben, ahol hősünk még rendfenntartóként aprítja az ellent, majd néhány kellemetlen esemény után letér a törvény által kikövezett útról és saját bűnbandát alapít Saints néven. A banda tagjai mind lehetnének a legzakkantabb emberek a világon, de sajnos annyira semmilyenek, hogy már azon is röhögni kell, hogy az egyikük mindig csak félmeztelenül hajlandó mutatkozni. A Saints Row első és egyik legnagyobb hibája a sztoria, mármint az az izé, amit sztorinak és karaktereknek neveznek benne. Egy ilyen játékot a főhőst körülvevő totálisan őrült barátok és ellenségek tesznek igazán élvezetessé, de ebben a játékban szinte mindenki szürke. A történet pedig egyáltalán nem tartalmaz olyan igazán nagy meglepetéseket, nincsenek benne jó beszólások vagy olyan karakterek, akiknek szurkolni tudunk, de azért emlékezetes jelenet akad néhány, nem sok, de már ennek is lehet örülni. Hát mondjuk úgy, hogy grafikailag sem áll túl jól a Saints Row, de igazából egész végig egy nagyon fura kettőség jellemzi, és egy kicsit olyan érzése is van az embernek, mint a két teljesen független csapat dolgozott volna rajta, és nem mindig ér össze minőségileg a két rész. Az egyik ilyen rész az autózás, ami fizikailag valami förtelem. Mégis baromi jól tud kinézni, ahogy ide-oda autókázunk, és igazán abba sem nagyon lehet belekötni szigorúan grafikailag, amikor épp halomra lőjük az ellent valami helyszínen. Már mondjuk akkor, hogyha az ember nem vár csodákat, persze, de hát egy Saints Row játéktól grafikailag sosem volt szabad. A bajok ott kezdődnek, amikor meglát az ember mondjuk egy átvezetőt is, találkozik a retro mimikával vagy annak hiányával, a totálisan érzelemmentes arcokkal és olyan régi animációs megoldásokkal, amiket már B-kategóriás játékok sem nagyon mernek megengedni maguknak 2022-ben, nemhogy még egy A-kategóriásnak szánt... Bén a textúrák, rettenetes mozdulatok mindenhol, és egy macska, akit valamiért sikerült olyan rondán animálni, mintha kifejezetten ki akartak volna tolni vele. Lehet, hogy a Volitionnél nem macskásak az emberek, és így akartak bosszút állni rajtuk. Bár komolyan másra nem tudok gondolni. De ahogy azt anno Horst Fuchs a Teleshopban mondta, ez még mind semmi, hiszen az átvezetők bénaságát teljesen elfelejti az ember, miután belemerült abba a bug-tengerbe, amit az anyukája és apukája valamiért Saints Row-nak nevezett el. Hogy ezt a játékot tesztelte-e valaki megjelenés előtt egyáltalán, az az igazán jó kérdés. Elképesztő mennyiségű és minőségű bug maradt a játékban, olyanok, hogy néha már sírva röhögtem és nem tudtam eldönteni, hogy vajon direkt hagyták-e benne a rebootban, hogy együtt röhögjünk mindannyian kínunkban. Akkor például tényleg hangosan felnyerítettem, amikor többedszerre is megsebzett az automatikusan bezáródó kocsiajtó egy autóból kiszállás, majd az autó mellett maradás közben. Vagy amikor egy elkaszált vízcsap alól előtörő vízsugár úgy kezdte el dobálni az autót, mintha minimum kartonból lenne. Az, hogy előfordul, hogy a levegőben álló emberek lőnek rád, igazából semmi ahhoz képest, hogy az autóddal gyakorlatilag bármit le tudsz gyalulni az utat során, de képes vagy beleakadni egy kicsi kőbe. Olyan fizikai anomáliák kísérik utadat, hogy a maguktól megálló átvezető videók már különösebben nem is sokkolnak senkit. Az viszont igen, amikor teljesen random módon egy küldetés után ruha nélkül kerülsz vissza a szobádba, majd újra fel kell öltöztetned a karakteredet, mert miért ne?
Ezek után lehet, hogy nem is annyira meglepő, hogy mesterséges intelligenciáról nem is nagyon lehet beszélni. Az ellenfeleid úgy bújnak fedezik be előled, hogy gyakorlatilag eléd rohannak és legugolnak. De ha már googolás, olyan is simán előfordul, hogy te nem tudsz legugolva átmenni egy magasabb tereptárgy, vagy mondjuk egy híd alatt, mert a játék valamiért egy láthatatlan falat varázsolt oda, hiszen a láthatatlan falak viccesek egy meg nem nevezett univerzumban valahol biztosan. A küldetések terén sem erőltette meg magát túlságosan a fejlesztő csapat, a felük ugyanis valami elképesztően béna. Vagy képes az elejétől a végéig marha unalmas maradni, vagy csak szimplán nincs jól kitalálva. Van például, hogy időre kell eljutnunk oda, ahol a társaink harcolnak, de a játék nem nyitja ki a területre vezető ajtókat a helyszínen, így meg kell kerülnünk mindent ahhoz, hogy hozzájuk juthassunk. Ezt elsőre nem fogod persze tudni, így a játék az idő lejárta miatt vissza fog dobni a checkpointhoz, hogy kitaláld, merre kell kerülni a siker érdekében. Komolyan mondom, döbbenet. A harcok egyébként néha tényleg szórakoztatóak tudnak lenni, már hogyha nem vársz tőlük sokat, csak egy agyatlan hentelést, de a fegyvereinknek mintha nem lenne súlya, amitől olyan érzése van az embernek, mintha egy 20 évvel ezelőtti akciójátékkal játszana. A Saints Row ettől függetlenül, hogy egy borzasztó bugtenger, és egyébként borzasztóan lehet halagudni rá, egynek azért elmegy. Kettő dologban ráadásul átlag fölött teljesít. Az egyik a zenei felhozatala, a másik pedig az az embertelen mennyiségű és tényleg baromi jól kinéző mozdulat halom, amit mindig jó nézni. Minden másban viszont egy erős közepes, de azért el lehet tényleg szórakozni vele nagyjából 10 órán keresztül. Csak hát ez így ebben a formában elég kevés. Ide egy olyan új epizód kellett volna, ami mert teljesen őrült lenni, és kicsit legalább kihasználja az új generációs gépek csodáit, de sem őrület, sem csodák nincsenek. A bugokat persze ki lehet javítani és el is kezdték már, de ha ez megtörténik teljesen, akkor is csak egy felejthető játék maradt belőle, ami már azt sem tudja, hogy mitől volt annyira egyedi és imádnivaló régen. Remélem azért még emlékezni fog rá a Volition, és legközelebb egy picit jobban odarakja magát, mert ezért így borzasztóan kár.